Sziasztok! Bízom benne, hogy számotokra is olyan érdekes lesz a mai videó, mint amilyen különleges volt számomra megtapasztalni és megélni azokat az élményeket, amikről ma mesélni fogok. Ecuadorban elég sok közösség van, akik a civilizációból valamilyen mértékben kiszakadva élnek. Ezek közül az egyik a Chambalabamba nevű közösség, ami egy völgyben található, gyönyörű hegyek ölelésében, valahol Vilcabamba és a Podocarpus Nemzeti Park között. Chambalabamba Vilcabamba szélén található, a központtól kb. 45 perc gyalogútra. A bejárat egy hegy tetején nyílik, ahonnan lesétálva megtalálhatjuk a közösség központját. Chambalabamba magát környezetbarátnak nevező nemzetközi közösség, akik szeretnének jobb világot teremteni a jövő generációi számára. Elsősorban spanyolul kommunikálnak, de a tagok többsége beszél angolul is. Én azzal a céllal érkeztem, hogy egy kicsit jobban megismerjem ezt a közösséget, illetve hogy részt vegyek az Ecstatic Dance nevű táncos eseményen. A helyszínt gyönyörű hegyek ölelik körül, rengeteg a hatalmas fa, és a központ mellett egy kristálytiszta vízű folyó folyik. A helyiek fogadtak minket néhány kedves szó és tisztító szertartás keretein belül. Aztán egy kakaó ceremóniával kezdtünk. Meleg, sűrű, levendulás kakaót fogyasztottunk, miközben megnyitottuk a szívünket. A dél-amerikai őslakosok már időszámításunk előtt is végeztek kakaó ceremóniát. A mai tudásunk szerint a kakaó Dél- és Közép-Amerikából származik, ahol az ősi maja civilizáció lakói is aktívan használták. Isten táplálékának nevezték, és italt készítettek belőle, amit szertartásokon fogyasztottak. A kakaó alapvetően keserű, és amikor a spanyol hódítók is megismerték ennek a szent növénynek a csodálatos hatásait, akkor cukor és fűszerek hozzáadásával igyekeztek élvezhetőbbé tenni az ízét. Aztán szép lassan a nagyipari, sok esetben egészségtelennek nevezhető élvezeti cikk lett a kakaóból csokoládé és egyéb termékek formájában. Az igazi értékei és hatásai pedig feledésbe merültek az idő múlásával. Ha a valódi pozitív hatásait szeretnénk élvezni, akkor vissza kell nyúlnunk a gyökerekhez, és úgy használni, ahogy az ősök tették. Tisztelettel megadni a módját, és nyersen fogyasztani. A kakaó ceremónia során megnyithatjuk a kapukat, melyek a lelkünkhöz, egy magasabb énünkhöz, valamint a szívünkhöz vezetnek. Ez az élmény emlékeztethet minket arra, hogy kik is vagyunk valójában, és miért élünk. Mi az élet igazi értelme és szépsége. A kakaó segítségével átélhetjük a szeretet kifejeződésének egy magasabb aspektusát. A kakaó ceremónia után meghallgattuk a San Pedro kaktusz hangját, amit egy speciális eszköz segítségével vettek fel. Ezt hallhatjátok most. Hogy Rudolf Steinertől idézzek, minden emberi betegségre valahol a világban létezik egy növény, amely meggyógyítja azt. A San Pedro kaktusz eredeti neve Huachuma, és a spanyol megszállás hatására kezdték el San Pedrónak hívni. Vagyis ez az a növény, aki őrzi a mennyország kulcsát, és a használatával az ember még a földön elérheti a mennyek országát. Az eredeti őslakosok által adott neve azt jelenti, hogy a fej eltávolítása. Vagyis a bennszülöttek szerint ez a kaktusz képes elpusztítani a korábbi meggyőződéseit az embernek. Eredetileg szertartásos keretek között egy sámán vezetésével használták,
a természettel való közelség és egység intenzívebb átéléséért, a szellemi világba való bejutásért, a tudat kiszélesítéséért, valamint a testi, érzelmi és lelki szinten történő gyógyulásért. A San Pedro egy Dél-Amerikában elterjedt szent növény, amit az indiánok még a mai korban is fogyasztanak. Bizonyítékok támasztják alá, hogy a San Pedro kaktusz rituális használata több ezer évvel időszámításunk előttre nyúlik vissza a sámán gyógyászatban. A Chavin kultúra volt a legelső fejlett perui civilizáció, és nagy hatással volt a régió összes civilizációjára, beleértve az inkákat is. Számos faragványt és egyéb alkotásokat találtak San Pedro kaktusz tartó figurákról, így azt mondják, ez a legrégebbi feljegyzett pszichedelikus gyógyszer. A szent tanító növények egyike, és nagypapának is nevezik. Meszkalin tartalmának köszönhetően halucinogén, és úgy tartják, segít a szíven keresztül szemlélni a dolgokat. Egy másik aspektusban rálátni a problémákra, és megtalálni a megoldást, ami a gyógyulás felé vezethet. Használata során lehetőséget teremt arra, hogy a szív megnyíljon, és az elme lecsendesedjen. Ezáltal minden más megvilágításba kerül. Az ember hálát érez, és sokkal együttérzőbbé válik. Azonban, ha olyan erős, elfojtott nehéz érzések vannak valakiben, mint a düh, harag, félelem és szomorúság, akkor a San Pedro felfedheti, felerősítheti és megmutathatja ezeket, lehetőséget teremtve a szembenézésre. Ez nagyon nehéz lehet, de a San Pedro segíthet másként rálátni ezekre, egy szeretetteljes, együttérző állapotból szemlélve mindent. Ezek mellett pedig víziókat és álomszerű állapotokat idézhet elő. A személy ezen megélések során kaphat értékes útmutatást, világosságot, vagy átélhet áttörést, gyógyulást és az isteni mi voltának tudatosítását. A szertartásokon résztvevő emberek gyakran arról számolnak be, hogy találkoznak szellemi vezetőikkel, őseikkel, túlvilági vagy varázslényekkel, akik valamilyen módon segítették őket a gyógyulás irányába. A San Pedro hatása az adott növény erősségétől függően 6-tól egészen 24 órán át is tarthat, és fogyasztása segítő jelenlétében ajánlott. Majd egyre több hang és hangszer megszólalásával elkezdődött a táncos mulatság. Az emberek pedig egyre felszabadultabbá és korlátlanabbá váltak. Mindenki táncolt önmagát és az érzéseit kifejezve, szabadon és határok nélkül. Úgy tartják, hogy az ókori görögök, akik Dionysos követői voltak, szintén gyakorolták az extatikus táncot. Egy módszert láttak benne, ami az isteni és vad, transz-szerű tánc hatására különféle állapotokba segít eljutni az embereknek. Ezzel segítve a megújulást és a gyógyulást. Ennek a táncformának a változatai az egész világon általánosak voltak. A ritmikus dobolás és a sámáni rituálék az extatikus táncot a testen keresztül a nagy szellemmel való kapcsolatteremtésre használták, és a meditáció egy formájaként szolgáltak. E tánc során a zene lassú, lágy zenékkel indul, majd egyre fokozódik egészen egy extatikus csúcs felé. Különböző ritmusokon megy keresztül egészen a csúcspontig, majd újra lelassul és elcsendesül. A tánc meg a zene hatására az emberek is megélik és kifejezik a bennük lévő állapotokat, végül felszabadulva és megkönnyebbülten távoznak az eseményről. A Csambalabamba közösség három vezérelve az egység, harmónia és személyes integritás.
Az egység szellemében minden döntést közösen hoznak meg, mindenki véleménye ugyanolyan fontos. A harmónia szellemében törekednek rá, hogy harmóniában éljenek egymással és a természettel. A konfliktusok megoldására az erőszakmentes kommunikációt használják. A személyes integritás szellemében fontosnak tartják a kölcsönösséget és a hálát egymás iránt. Nagyon fontos az önazonosság is. És amit még kiemelnék, az a feltétel nélküli szeretet, vagyis szeretni a közös szellemet mindenkiben, és tartózkodni a kegyetlenségtől és megtévesztéstől. A közösség vegetáriánusnak mondja magát, de a legtöbb ott élő ember vegán. Az állandó lakosok száma 12 fő, és ez az első olyan közösség, akiket itt meglátogattam, ahol elég nagy számban vannak kisgyerekek és babák is. A gyerekeket a német eredetű Pestalozzi módszerrel tanítják, ami azt jelenti, hogy az oktatás része a mozgás és a természet felfedezése. Ez a módszer segít kibontakoztatni a gyerekeknek a velük született és a bennük lévő bölcsességeket, nem pedig úgy tekint rájuk, mint egy üres váza, amit meg kell tölteni. 3 fő eleme a fej, kéz és a szív, és ezt a 3-at összekapcsolja gyakorlatok által. Ami mindhármat megmozgatja, az például az ültetés a kertben, majd a közösségi ebéd elkészítése és elfogyasztása. A fejet és a szívet összekapcsolja az éneklés, a fejet és a kezeket, meg valaminek a megtervezése. A közösség elmondása szerint céljuk, hogy egy olyan biztonságos menedéket teremtsenek, ahol az emberek szabadon élhetnek az elnyomástól, versengéstől, ítélkezéstől és szégyentől. Azt vallják, hogy a szeretetteljes emberi kapcsolatok a legfontosabbak, emellett az alázat, tisztelet és becsület. A Csambalabamba közösségben való tartózkodás lehet hosszú vagy rövid távú. Az ember foglalhat magának pénzért szállást, és együtt élhet az ottaniakkal, vagy részt vehet az önkéntes programban. Amikor az ember ide látogat, tanulhat az egészségről, kommunikációról, biogazdaságról, különféle építészeti technikákról, zenéről, táncról, meditációról. Vannak saját termékeik, mint saját készítésű lekvárok, kombucsa, aszalgyümölcsök, jukka és banánliszt, fokhagyma tinktúra, szappanok, mosószappanok, természetes rovarírtószerek és gyógynövényes agyag. Szia, te kis drágaság! Gyönyörű kerteket találhatunk itt, és többféle házi állatot, akikkel együtt élnek. A házak mellett folyik egy nagyon szép folyó, aminek a vizét öntözésre, fürdésre és a tó feltöltésére is használják. Ennek a folyónak a neve Vilcabamba folyó, és vize egészen a Podocarpus Nemzeti Parktól folyik idáig, és még sokkal tovább. És ez a víz elzubog a Csambalabamba mellett, majd befolyik Vilcabambába. A területen belül elég sokféle építészeti stílussal találkozhatunk. És amerre csak jártam, mindenhol rengeteg banánfát láttam, és mindenféle egyéb gyümölcsfát, veteményest. Itt a házépítési szabályok nagyon-nagyon szabadok. Főleg a városon kívül nem igazán vannak arra vonatkozó szabályok, hogy mekkora házat építsen az ember, és milyen alapanyagokból.
Szóval itt mindenki kedvére kísérletezhet. És a vállalkozókedvűek meg is teszik. A sok virág, a dús ajnövényzet és az ilyen virágos mezők, amit most láttok, rendkívül fontosak az ökológiai sokszínűség megőrzése szempontjából. Egy ilyen közeg nem csak a beporzókat csalogatja ide, hanem olyan rovarokat is, akik fontos részei a természetnek, hogy az jól és egészségesen tudjon létezni. Talán mondanom sem kell, de mindez hatással van a talaj minőségére, a víz megtartó képességére, a madarak és egyéb állatok életére és az összes növényre. Végezetül pedig az ember egészségére és kedély állapotára is, akkor is, ha ezt nem akarjuk beismerni és nem tudjuk tudatosan. A tánc során rendkívüli módon felszabadultak és feltöltődtek a jelenlévők. Gyerekek, fiatalok, középkorúak és több 60 év fölötti egyén. A levezető, utolsó lassú szám után pedig még volt egy közös meditáció, majd egy megosztó kör, ahol mindenki elmesélte, hogy miért hálás. Én is hálás vagyok, és köszönöm nektek, hogy ma is velem tartottatok. És ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy legközelebb is együtt kalandozhassunk. Ahogy közeledik az este, nem csak a folyó zúgását, hanem a rovarok zenéjét is hallhatjuk. A napot egy kellemes tábortűzzel zártuk. Összességében az itt tett látogatás nagyon pozitív élmény volt számomra, és el tudom képzelni, hogy meglátogatom még őket. Örömteli napokat kívánok nektek a következő találkozásig. Sziasztok!